És ki fog derülni az szerint valaha teljes bizonyossággal, hogy mi is történt pontosan? Kiszárt dolog, kiszárt! 8 nappal a Pegazus ügy kirobbanása után hétfőn az ellenzéki pártok tüntetést szerveztek a terrorháza elé, ahonnan a tömeg a Fidesz Lendvai utcai székházához vonul, itt lesznek a beszédek, megnézzük, hogy mennyi ember tud ma megmozgatni az ellenzék, illetve a lehallgatási ügy témája. Ez szörnyű. Hát hányan vagyunk itt? 2000-en? Hát itt 150 ezer embernek kéne lenni. Téged meglepett, hogy ma Magyarországon lehallgathatnak független újságírókat, ellenzéki politikust? Igen, nagyon meglepett. Nagyon meglepett. Nem gondoltam volna. Rossz korszakot idézett vissza. Emlékszem, amikor a nagymamám mesélte arról, hogy még jártak a fekete kocsik. Nem akarok egy ilyen világban felnőni. Azon a listán, amelyen én és a családom is szerepelt, azt soha nem gondoltam volna, hogy valaha rajta lehetek. Elképesztő érzés, és nem is tudom nektek igazán jól átadni, amikor a Direkt 36 csapata felhívott, egyeztettük a telefonszámokat, és elmondtam ezt a családomnak. Számomra nem meglepő, mert itt végül is a 3x3-as történet nem ért véget Magyarországon, tehát a technikák azok nem tűntek el. Déjà vu érzésem van, mert még én arra a rendszerre is emlékszem, amikor ez intenzív volt. Orbán Viktor és kormánya visszatért a terror eszközeihez. Lehallgatnak, megfélemlítenek, megaláznak. Valahol még mindig volt, talán van egy illúzióm, hogy valahol lenne, valahol megállnának, hogy valamilyen önmérsékletük lenne, amit nem tesznek meg a politikai siker, illetve a következő választások adminisztratív megnyerése érdekében, de újra és újra bebizonyosodik, hogy nincs az, ahol megállnának. A kormány részéről azt mondták, hogy hát ez nincs bebizonyítva, és hát tényleg ez egy nehezen bizonyítható dolog, tehát téged meggyőztek ezek a bizonyítékok? Hát nem vagyok nyomozó. Engem az meggyőzött a kormány kommunikáció győzött meg. Tehát úgy érzem, hogy nem igazán akartak válaszolni, semmire hárítottak. A kormányinfon is ilyen szokásos terelő választ adtak. Szerintem inkább ez az árulkodó. Nekem az a meggyőző, hogy mivel ez több nemzet és több újság neves sajtóorgánumok hosszú munkával derítették ezeket föl, szóval ezeknek hiszek. De mondjuk az jó lenne, hogyha olyan bizonyítékok is lennének, amik valóban kézzel foghatók. A probléma az, hogy ma Magyarországon már nincs olyan szakmai szervezet vagy kormánytól független hatóság, ami ezt hitelt érdemlően ki tudná vizsgálni. Mert minden korábban független szervet már fideszes politikus vezet, úgyhogy még hogyha valaki ki is vizsgálná, én annak már nem tudnék hitelt adni. Magyarországon ma néhány tíz ember érdekében működik az állam. Ezt védik a lehallgatással, ezt védik azzal, hogy elveszik az életünket, ezt védik avval, hogy elveszik a titkainkat. A kormány jobboldali ellenzékeként nem fogunk asszisztálni ehhez. Más baloldali gondolkodású ellenzékiek nem fognak asszisztálni ehhez. Vannak közöttünk nézetkülönbségek, kétségkívül. Az viszont közös, hogy mind demokráciában akarjuk ezeket megvitatni egymás között. Varga Judit mondta, az igazságügyi miniszter, hogy ne vicceljünk, hát ilyen minden országban vannak ilyen lehallgatások. Hát ez kell a nemzetbiztonság. Hát az a kérdés, hogy kik a célszemélyek. Viktor, nektek lefőtt a kávé. 22-ben ennek ára lesz. Ugye azt is mondták, hogy ez mindig minden lehallgatás törvényes Magyarországon. Ezt mindenki elmondta, Orbán Viktor is, Pintér Sándor is. Hát persze, hogy az, és hogyha nem az, akkor majd írunk rá éjjel egy törvényt, és még aznap éjjel. Be is nyújtjuk azt, és el is fogadjuk. Hát igen, hát persze, ezt mondták a kommunizmusban, vagy a szocializmusban is. Hát ez volt a kiáltás, és azt mondta, hogy mi törvényesek vagyunk, a mocskos nyugat az meg itt be akar bennünket húzni, ugyanazok a szövegek mennek. Bele lehetett volna ebbe állni, el lehetett volna egyébként megpróbálni magyarázni, viszont a Nemzetbiztonsági Bizottság mai ülésén sem történt ez. Mondhatnánk, hogy a saját belügyminiszterüket is cserben hagyták, aki egyébként nyilván megpróbálta volna a Mundér becsületét megvédeni. Ő sem kapott erre lehetőséget. Ott forgat egy tévéstáb, amit úgy hívnak, hogy Hír TV. És arra szeretnélek titeket kérni, hogy köszöntsük méltó módon a Hír TV-t, üzenjétek meg nekik, hogy mit gondolunk róluk. Hát elmennek a fenébe tényleg. Mi a rosszabb? Orbán Viktor, Pintér Sándor,
Varga Judit, Szijjártó Péter, az egész kormány. Egyszerűen csak gazemberek, cinikus gazemberek, vagy tényleg annyira töketlenek, hogy fogalmuk sincs róla, ha külső hatalmak a fél országot megfigyelik? Bármelyik legyen a válaszotok, ez egy-egy jelent. Ennek a kormánynak le kell most azonnal mondania. Nem érzem azért a tömegbe azt az erőt, hogy ez elég legyen arra, hogy ennek bármiféle politikai következménye legyen. Nem hagyja meg az embereket, egyik oldalról lehet, ők sejtik vagy megszokták, másik oldalról pedig ez nem néri az inger küszöböt. Szerintem ez nem fog eljutni a nagy közönséghez. Aki ez meg eljut, adnak meg, az meg amúgy sem Fidesz szavazó általában. Történelmi bűnök elkövetőinek a képei, azok néhány év késéssel kerülnek majd föl a múzeumok falára. Így fog járni ez a diktátor is, mint mindegyik másik, és így fog járni jó csomó fideszes is, aki most ezt műveli velünk. 2022-ben ezen változtatunk. Olyan országot szeretnénk magunknak, a gyermekeinknek és az unokáinknak, ahol szabadon élhetnek, szabadon szerethetnek, szabadon gondolkodhatnak, ahol ők ellenőrzik az államot, és nem az állam őket. Ezért harcolunk! Üzenjük meg, hogy mit gondolunk mi Orbán Viktornak, hova kívánjuk őt jövőre! Börtönbe! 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 Börtönbe!